Az az idegesítő? Hát ezek a csörömpölések, mert így nem lehet rendesen elmondani ennek az ajánlatot. Na igen, akkor hallgatom. Na tehát, mondom, új belépők lennének, próbahónappal egybekötve 3895 lenne, utána át lehet térni az egyéves hűségnyilatkozatba, amit annyit jelent, hogy fél éven keresztül 3895, az aladdi fél évig pedig 7790. Ennyi. És most rögzíti a hangbeszélgetésünket. Igen, tessék. Internetet? Most beszélünk pont a másik az internet. Halló, maga itt van? Igen, én itt vagyok. Pont most hív egy másik társaságban. Halló, önök honnan vannak? Én az Invitáltól. Invitál maguk? Ezek is az Invitál, várj egy pillanatás. Ők is az Invitáltól. Komolyan? Igen. Magát Invitál. Én Lukács Péter vagyok. Lukács Péter, igen. Vidovics Endre. Hát velük, még róla nem is hallottam. De mindegy. Akkor mi legyen? Na várjunk tartsítást. Jó, akkor később próbálj velük. Na itt vagyok, mit hívhatom a másikra? Na tehát akkor, hogy is mint legyen? Tehát mit mondjak el pontosan, mikor mondjam el? Hát mondjuk mikor érne rá? Tulajdonképpen most ráérek, tehát az lenne a kérdésem, hogy én az erdősbásít a szomszédból lehet lopni ezt a rohadt internetet, csak kurva lassú. Hogy ezt nem lehet valahogy csak annyit, hogy leszünk berakni valamit, hogy gyorsabban lehessen lopni az egészet. Most, hogy... Nem, azért nem lehet, mert mivel hogy Bluetooth-on keresztül jön, tehát a sávszélesség nem biztosított. Ja, tehát meg ez az erdősbásinak az internetezési szokásaitól függ. Hát én nem tudom, hogy legyen az egész. Na, tehát ez azért nem biztonságos, azért az elmondás alapján nagyon lassú. Hát igen, lassú, ezt nem lehetne, hogy felturbózni? Hát Erdős bácsinak kéne nagyobb internetet vásárolni. Hívja már az Erdős bácsit, hogy vegyen nagyobb internetet. De hogyha hűségnyilatkozat köti, én nem tehetek róla. Ja. Hogy lehet, hogy többen lopjuk az Erdős bácsi, és azért ennyire lassú? Hát lehet. Az Erdős bácsi lopja. Az lehet? Hogy őtől lopjuk Na, akkor térjünk el vissza, uram, a tárgyra, de konkretizáljuk már ezt a dolgot, és akkor zárjuk rövidre, jó? Igen. Na tehát, új belépők lennének, az elhangzottak alapján ezek a tarifák lennének önöknek. Érdekli, vagy sem? Még egyszer, létezik-e, vagy sem? Érdekli ez az ajánlat, avagy sem? Hát, elmondtam már, hogy engem mi érdekelnék kifejezetten, hogy hogyan lehetne felturbolni az Erdős bácsinak az internetjét, hogy mi gyorsabban. Mert most érti, ingyen van, most maguktól pénzbe kerül, hát akkor inkább lopjuk ingyen. Hát de ez ön szerint szép dolog. Ön örülne neki? Hát, végül is, hát én nem, de hát... Na hát akkor meg... De hát én örülök neki, hogyha én lopok. Ja, hát, ja igen, tehát de sajnos nem ebben a világban élünk. De hát pont ebben a világban élünk. Úgyhogy ez egyébként... Tehát akkor föl lehetett turbozni, végül csak az Erdős bácsi tudja felturbozni akkor. Ja. Na, faszom. Szar ez az egész. Nem is tudom, minek van ez az egész, hogy ilyen szar. Hát, Erdős bácsinak biztos jó. De önöknek biztos, hogy nem. Hát nekünk nem jó az így. Hát akkor ADS-et kell vásárolni. Meggyőzött. Tessék? Meggyőzött. Meggyőztem? Akkor csináljuk meg ezt a próba hónaposat? És utána majd eldönti, hogy most kell vagy sem, jó? Akkor az legyen, úgy legyen, hogy akkor most még bocsánat kérek az Erdős bácsitól egyenlőre. Valahogy megpróbálom leszedni róla magam. És vagy szépen megbeszélem, vagy vegyen nagyobb internetet, és akkor egy holnapi nap folyamán végül beszélhetünk el az egész, hogyha Erdős bácsi vesz nagyobbat, és én beszállok neki havi 500 forint, akkor az mégis jobban jövök ki. Na de először ezt a próba hónapot próbálja már ki. Az ingyenes? Hát 3895-be kerül. Úristen. Nem mondja már, hogy ez összeg, uram, egy 4 megás netért. 4 megás? 4 megás. Ez mennyi? 3895. De hány megás? Mondom 4. Ja, 4. Ja. Hú, hát igen. Igen. És több nincs, tehát több megát nem lehet kérni? 8 megásat szeretne? Hát nem is tudom. Az meg 4895 a próba hónapban. Kurva érdek.
És azt nem lehet, hogy 8 magásod 2500-ért? Melyik világban élön, uram? Hát ez az, mint a tolvaj rablás, mint tudja fel első fogon. Hát nem. Tehát akkor mi legyen? Tisztára ki vagyok ma teljesen idegileg. Na, akkor idegileg mi is ki leszünk, na mi legyen? Csináljuk, vagy ne csináljuk? Nem tudom, inkább megadom az Erdős bácsi számát, beszélj meg vele. De nekem engem nem érdekel Erdős bácsi. Ja? Hogy engem nem érdekel Erdős bácsi. Önnel tudok most szerződést kötni a próbahónapos verzióra, a 4 vagy 8 megabites csomagra, avagy sem. Hát nem tudom. Mennyibe kerül 8 megabites? 4895 Fú. a próbahónapos. Hány megás az a 3500-as? A 3895-ös az 4 megabites. Mennyi? 4. Az igen. És most 3008, hát akkor már lehet, hogy jobban járnék akkor izével, nem? A 3500-assal, az izével a 8 megással, nem? Milyen 3005-össel, uram? Hát a 3500 megás. A 4 megás, az 3895 a próbahónapban, egyébként 7790. A 8 megás próbahónapban 4008. Tessék? Kettő darab megás olyan van. Olyan nincs. És mennyibe kerül a 3 megás? Ha 2 nincs, akkor 3 sincsen. 1, 4, meg 8 megabit van. Na most melyik az, amelyik 3500-ba kerül? 4 megás. 3500. Pontosabban 3895. Az melyik az hány megás? Az már 5? Ez a 4. Mennyi? 4. Hát nem tudom, gondolkodok. Nekem aztán teljesen mindegy. Mindjárt csak gondolkodok. Jaj, szedd le! Jaj, szedd le! A legbolond mindenki. Majdnem meghaltam. Itt vagyok. Igen. Na, szóval akkor. Ott azt mondja, hogy akkor a 3500 vagy 3800, mennyi az? 95. És az hány megás? Hányszor mondtam el már, de 4 megás. Mennyi? 4. Ha? Tudja, 1, 2, 3, 4. És ez most, ez hogyan kell elképzelni ezeket a megákat? Hát, hogy kell elképzelni? Azt a számítógép tudja. Ezeket 4-esével lehet kapni? 1, 4, meg 8 megabites csomag van. De hogy jönnek ide be? Vagy ide? Vagy ez hogy? Visszük a modemet, meg a telefonvonalon keresztül. Ja. És akkor ezt végül is akkor ez a telefonszámlánkon szerepelnek? Nem. Az, hogy 4 megás? Nem. Nem? Az internet számlán. Hú, ez nagyon bonyolult. De nekünk nincsen internet számlánk. De majd lesz, hogyha kéri. Aha. Na jó, akkor vegyük is 2005-ér nincsen valamilyen? 1 megabites. De hát olyan lopunk most a Tomtétól. Azért kéne valami bikám. Na, mi legyen? Csináljunk valamit, vagy ne csináljunk semmit? Hát, az olyan marha drága, hát most én így nem tudok. Hát most mennyi volt? 3000? 895. 895 csak? 3895. 4 megás. Mennyi? Uram, hallja, amit mondok? Nem rendesen, hány megás? 4. 7? Az ujjáról levesz egyet, és az 4. Az ujjamról? Levesz egyet, és akkor 4-et lát. És akkor ez 4 megás. Ugye leveszek egyet az ujjamról? Aha, hát akkor 1, 2, 3, 4 van csak ott. Egy. Tehát ez a 4 megás. 4 megás. Ha az kerül, akkor 3500-ba. Jó, Azt, na, mi legyen? Legyen a 3, vagy mi a 4 megabites 3895-ért? Fú. Nagyon kemény, fogós. Hát ez fogós kérdés. Hát persze. Hát most jó, hogy jobb? Ha lopja a netet az Erdős bácsitól, ami lassú, vagy vesz magának egy saját internetet, amit otthon használ, és jó lesz.
Hát attól függ, mennyibe kerül akkor most ez. Hányszor mondtam el, hogy hány forintba kerül? Na de akkor mennyibe? Konkrétan? Ha leveszek az ujjamból egyet, Akkor marad 4 megabit, és az 3895? Az hány megás? Mondtam már, hogy 4. Az kemény. Hát, Mi kemény, a 4 mega? hát Az egy közepes felhasználóknak kell. aha, akkor ez nem azon nagyon erős? Hát nem olyan erős, Hát akkor az... De jó. Na, most akkor jó vagy nem jó? Mondom, hogy jó. És annál melyik a jobb? A 8 megabites. Mennyi? A 8 megabites. És ez mennyibe kerül? 4895 forint. És azért már kapok 4 megabitet, meg még mit, hogy... Meg még megint 4-et. Akkor az mennyi? 2x4. Azaz 8 8 megabit. Igen. Háttérben nem 3005-ért, 4008-ért. 4008-ért. 8-at. 4-et, kapsz 4 megabitet, meg 3008-at, és kapsz mit? Mennyit? 8-at? Na, akkor most már tisztázzuk ezt a dolgot. Lesz ebből valami, vagy sem? Mert azonban nem értem ezt az egész internet dolgot, mert nekem nagyon egyszerű volt, az Erdős bácsitól leloptuk az internetét, nem szólt egy szót se, kicsit lassú volt, de jó volt. Most én nem tudom, hogy mik ezek a bitek, meg most akkor, meg hogy 3000-ért most akkor mit lehet venni? Elég sok mindent. Na, de most már nekem most azt hiszem egy picit befejeztük, jó? Egy picit befejeztük, és még letisztázódik önbe a megabit meg a kilobit fogalma, meg utána